Juhos Sándor munkásságát megnézzük, akkor gyakorlatilag semmi más nem látunk, csak tárgyakat. Mindenféle tárgyakat, mindenhonnan összeszedett, csillogó, villogó bizsukat. Megvádolhatnánk emiatt a csendéleteit, hogy ezek üresek. És ez a vád nem is lenne hamis, de ez az üresség, ez igazából szándékos. És ez egy nagyon jelképes üresség. Juhos Sándor csendéletei tele vannak üzenettel, tele vannak lélekkel, ezek a tárgyak. Ezért lett a kiállítás alcíme, a tárgyakban tátongó lélek. Ugye van benne egy ellenmondás is, a tátongás, de hogy mégis van benne szubstancia. Ez a szubstancia, ez nem anyagi, ezek koppanó, összetörő, recsenő, üveg, porcelán, mindenféle tárgyak. A szubstancia a szellemi. Ami érdekes ezeknek a képeknek a látványvilágában az az, hogy ilyen nagyon hiperrealisztikusan festi meg a tárgyakat, de ezek olyan tárgyak, vagy olyan társítások, amelyeket ő talál ki, és hát ugye nem mindennapi társítások, és hát végül is egy ilyen sajátos univerzuma van ezeknek a képeknek. Keresem az olyan társításokat, amik logikusak, de meglepőek, amelyek egy múltbeli klasszikus csendéletet is megidéznek, ugyanakkor egy banális mai tárgy mellé helyezve egy meglepő, de ugyanakkor harmonikus egységet tudnak képviselni. A legtöbb esetben ez mondjuk az irány, ami megszabja ezt a keresgélést. Persze nem minden esetben van, amikor csak egyből megjelenik egy kép nekem, és az úgy oké. És olyan is van, amiről mai napig nem tudom, hogy az miért fogott meg, de szerves részévé tudnak ezek is válni ennek a keresgélésnek. Ez egy absztrakció. Tehát egy olyan figuratív festő, mint Juhos Sándor nem tud nagyon messze menni az anyagszerűségtől, de tud játszani vele, újra tudja fogalmazni. A szilárd halmazállapotot át tudja változtatni cseppfolyósá, néha a gázhalmazállapottá is, hogyha úgy akarja. És ez a laboratóriumi kísérletezés, amit ő folytat nap mint nap, ez erről is szól. Hogy oké, itt van az anyag, és akkor én hogyan tudom az anyagot szinte teljesen újra fogalmazni. Inkább ez a játékosság, vagy a je ne sais quoi, mind csak ez a klasszikus szép keresgélés. Ha csak a szépet keresgélném, akkor a tárgyak nem kéne ennyire bolondul viselkedjenek, azt meg lehet oldani egyszerűbben is.
tegnap egy nagyon jót beszélgettünk a művésszel, és igazából állandóan ezt a témát osztjuk, amikor beszélgetünk, hogy is kéne értelmezni az ő képeit. És az ő elmondása szerint ez egy tisztán esztétikai kísérlet, állandó kísérlet, szinte hitvallás. Ő egyfajta szürreális teret próbál összerakni ezekből a tárgyakból, és nem mindig tudatos. Bár vannak benne a művész által is nagyon tudatosan megfogalmazott üzenetek, de nem mindig. És ez a szép benne, mert emiatt nyitva marad. Viszont van egy általános, átfogó üzenete ezeknek a képeknek, ami valóban ez az üresség, a cicoma és a belső kongás közti viszony. Amit, hogyha ezt nagyon könnyű rávetíteni a mai világra igazából. Én ezért szeretem a Juhas Sándor munkásságát. Én úgy szeretem nevezni, hogy az, amit sugallni szeretnék a képek hangulatával, az egyfajta metafizikai nyugtalanság. Ezt a kifejezést szeretem használni. Ugye a metafizikai festészet egyik kedvenc irányzatom, de ott az illető csoportosulás festői külterekkel foglalkoztak, azokkal a terekkel próbálták ezt a nyugtalanító érzést a nézőnek sugallni. Én ezt behozom, ezt a keresgélést behozom ebbe a csendélet világába. Csendéletnek nevezem mai napig is, mert még nem találtam rá jobb szót, de én úgy remélem, hogy az egy kicsit már túlmutat ez egy klasszikus csendéleten. A legtöbb tárgyat ilyen bazárboltokból, ócska piacokról vásárolom össze, vadászom őket, úgymond. Nem mindig van jelen a válasz rögtön, ahogy meglátok egy tárgyat, hogy ez miért is tetszik. Már olyan vicces helyzetekbe is kerültem, hogy addig nézegettem azt a valamit, hogy vajon miért, vajon mit akar ez nekem mondani, hogy már az árusító megunta, és azt mondta, hogy nézed annyit, ez nem műtárgy. Azt válaszoltam, de még lehet. És hát igen, a tárgyak igen fontosak önmagukban is, de ahogy együtt élnek majd egy kompozíción, az adja meg a varást. Most már egyre inkább eltávolodok ettől a talált tárgyak használatától, és egyre inkább magam készítem elő a tárgyakat agyagból, polisztirén, cement, különböző anyagokat felhasználva. Tehát a következő munkák azok már teljes egészében csak saját készítési tárgyakból lesznek összekomponálva.
ezek a csillogó tárgyak, amik itt vannak a kompozíciókon, valóban ott vannak a műteremben. Tehát amikor Juhos Sándor műtermébe valaki belép, gyakorlatilag egy festménybe lépett be, az ő egyik képébe lépett be. Ez egy nagyon-nagyon koncentráció igényes, megfigyelő folyamat, igen, amit ő csinál. Nem tudom, hogy ő szeretné, hogy nagyon sok mindent elárguljak a szakmai titkokról, de van egy óriási képernyője is, amire ő lefotózza ezeket a tárgyakat, utána pedig a végtelenségig tudja szinte nagyítani, hogy ennyire realisztikusan visszaadhassa az anyagszerűségeket például. Egy ilyen árnyékdobozban, ilyen kis fotostúdióban fotózom, és fentről szoktam megvilágítani, különböző kis lyukakat vágok azon a kartonon, ami a tetején van. Fényárnyék játékokat lehet különböző képpen eljátszani, akár egy darab nylon, ami végig fut azon a lyukon, ahol a spot megvilágítja, és akkor az egy érdekes félárnyékot, vagy félárnyékot vetít a tárgyakra, vagy a felületre. Játszani lehet falcsfényekkel is, ha beporozom mondjuk az üvegfelületet, és abból belehúzod az ujjad, akkor fényképezed, a por az világosabb lesz, ahol kitöröltél, ott persze feketébb, és az egy ilyen falcs fényárnyék játékot, csak én tudom, hogy az nem fényárnyék játék, hanem ez meg van játszva. Tehát egy nagyon szenográfiai megközelítés az egész. Millimétereket állítgatok rajta, amíg összeáll számomra úgy a kép, ahogy tetszik. Több fotót is készítek, és majd ezek alapján, fotók alapján dolgozok. Sok helyen romlandó tárgyak is vannak, és a munkafolyamat elég hosszas, úgyhogy ezt nem nagyon lehet úgy csinálni, hogy direkt az élő modellről. Ugyan legtöbbször, hát az esetek 90%-ában üveglapra helyezem el, és mivel egy fekete anyag van az üveg alatt, akkor ezt a tükröződés effektust nem annyira erős, mint a valós tükrön lenne, de ez mindig ott van, valahogy a legelső munkáknál ez úgy megtetszett nekem ez a dolog, ez a tükröződéssel, és ezt így folytatom.
Nem végeztem képzőművészeti liceumot, de én még a kommunizmus ide alatt nőttem fel, emlékezel, léteztek ezek a pionírházak, pionírkörök, és ott kezdtem el járni festészetre, szobrászat egybe volt festészettel akkor. És hát később iskolák után, akkor előbb mint könyvkötő dolgoztam, majd heggesztőként is, aztán egyszer csak, hogy megfordult a fejembe, azért mégse ezt kéne legyen az életem. És akkor úgy visszatekintettem valahova, ahol gondoltam, hogy jó volt, és lehet belőle valami. És így aztán felvételiztem festészetre, és a többi történet. Minden egyetemista, persze egyetemi évek alatt keresgélések során mentem végig, kerestem a hangomat, és ez részben egy adott ponton kialakult, lehetett volna folytatni, viszont valami miatt egy ilyen stop keletkezett, és másfelé próbáltam keresgélni, majd már doktorit is elvégeztem, és még mindig nem alakult ki az a valami. És hát akkor szembesültem én is, mint mindenki, hogy meg kell élni valamiből, és valahogy nem akartam arra az útra lépni, mint sok kollégám, hogy teljesen lemond a szakmáról. Nagyon sokan lemondanak a szakmáról, és különböző designer, web szakmára lépnek. Úgy gondoltam, hogy ez a sok év tanulás megérdemli azt, hogy megpróbáljak maradni a festészet pályáján. De ugye, mivel az az igazi, amit úgy szerettem volna, nem volt meg, itt egyfajta makadság is volt, ugye, ahogy mondom, megmaradni ezen, de egyfajta lemondás is. Hogy oké, az nem jött össze, de azért becsületes munkával meg tudok élni, és akkor kezdtem el csendéleteket festeni. Nem ilyenek voltak mindez itt. Hát ez 2008-ban kezdődött, az első 6 év, 2014-ig, ott még a csendéletek, igen, ez a technika, mint ezt a hiperrealista technikát kezdtem el akkor kifejleszteni, de ott még a kompozíciók, a tárgyak természetes, klasszikus formájukban helyezkedtek el. És ugye közben még próbálgattam egyéb fele is, úgy kerestem tovább is a magamét, de 14-ben jöttem rá arra, hogy tulajdonképpen amivel az ember nap mint nap foglalkozik, az fog eredményt hozni. És így 14-ben úgy döntöttem, hogy akkor jó, ez a 6 év, amit már a gyakorlati éveknek, vagy tanulmányi éveknek nevezek, ez elég volt arra, hogy megpróbáljam ezt folytatni, de már egy személyes hangon, és egy olyan szinten, ahol visszakerülhetek akár a képzőművészet, képzőművészeti életbe, azon kívül, hogy csak mint megélhetés csinálom, és ez így szerencsésen aztán összeállt. Juhos Sándor egy olyan művész, aki kizárólag ebből meg tud élni. Ő valóban emiatt egy kihaló félben lévő faj egyik utolsó példánya sajnos, és ez az ő sikerét jelzi. Tehát nagyon jól pozícionált állapotban van. És az itt felvonultatott képek közül, ami nincs eladva,
azokról is tudom biztosan, hogy már vannak rajta foglalások, szóval neki most már tényleg nagyon jól megy szerintem. Tehát először is magamnak dolgozom, majd a közönségnek. Tehát ez a kifejezés, sugallni dolgokat, ezeket igen, feltétlenül ott van, ezért dolgozok nagyon sokat a címeken is, amelyek támpontot adnak, kiinduló pontot az újraépítésének, ennek a szétesett, dekonstruált világnak az újraépítéséhez, és remélhetőleg megközelítéséhez jobban. Nagyon nehezen kezdte. Kezdeti időszakában ő is mindenfélét dolgozott, meg is van említve a katalógusban is. De aztán megtalálta azt az utat, ami tényleg őt jelképezi, és kitartott mellette. És innentől kezdve minden csak időkérdése. Ha az ember folytatja, és nem áll meg, és termékeny művészé változik, akkor felfigyelnek rá, és keresik. Mindenki ilyen művészt akar vásárolni, akiről tudja, hogy tegnap is művész volt, most is az, és holnap is az lesz. Tehát nincs egy általános recept, de mindenképpen van egy dolog, amire szükség van, kitettség. Tehát a művész lehet akármilyen géniusz, és lehet akármilyen kitartó, hogyha senki nem látja, hogy mit csinál. Ezért is fontosak az ilyen intézmények, mint az EMÜK például, ahol nagyon-nagyon méltó módon lehet komoly művészeket kiállítani. Az a tendencia, hogy jobban figyeljünk az 50 év alatti kortárs magyar képzőművészekre, az a 2021-es Ösztön című seregszemlével indult, és hát ezen a seregszemlén többek között Juhos Sándor kolozsvári festőművész is meghívottként szerepelt, és az az esemény óta igyekszem, hogy évente legalább egy olyan alkotót bemutassunk, aki kortárs magyar erdélyi művészként nagy hírnévnek örvend, vagy fontos az ő tevékenysége, és akkor így esett a választásunk idén Juhos Sándor kolozsvári művészre.